Sziasztok! Most az ELTÉ-seket bemutató videósorozat harmadik részéhez érkeztünk, amiben Cinege Andrással, az ELTÉ-hök gazdasági alelnökével fogok beszélgetni. Cinege András vagyok, az ELTÉ hallgatói önkormányzatának gazdasági alelnöke vagyok. 2017. augusztus 1-e után. Azt szokták mondani, hogy akkor jó a gazdaság is, hogyha nem látják a munkáját, úgyhogy én szoktam gyakorlatilag a legkevesebbet találkozni a hallgatókkal. Az én dolgom gyakorlatilag az, hogy az ehöknek, az ELTÉ hallgatói önkormányzatának a körülbelül 140-150 millió forintos költségvetését kezeljem. Én vagyok azért felelős, hogy jusson is, maradjon is, jusson pénz rendezvényekre, jusson pénz a hallgatói munkák kifizetésére, jusson pénz mindenféle fejlesztésekre. Az EHÖG-ben a gazdasági bizottság úgy néz ki, hogy az EHÖG gazdasági alelnöke, azaz én, koordinál egy bizottságot, ami a különböző részönkormányzati gazdasági sokból áll. Ez gyakorlatilag úgy néz ki, hogy havonta egyszer összeülünk, megbeszéljük az aktuális tennivalókat, milyen problémák vannak jelenleg a hallgatói önkormányzaton belül és azon kívül is, hiszen nagyon sok múlik azon, hogy az ELTÉ, az egyetem és kancellária a pénzügy mennyire tud velünk együtt dolgozni, és mennyire jó a harmónia közöttünk. Mostanában amúgy azt érzékeljük, hogy egyre jobb. Két nagyon fontos dolgot kell összehangolni. Ugye a hallgatói önkormányzat az alapvetően egy demokratikusan szerveződő közösség, míg a kancellária fontos költségvetési szabályokon és gazdasági szabályokon alapuló szervezet, és hát ezt a kettőt kell valahogy összhangba hozni egymással, hiszen hiába dönti el demokratikus alapokon az ELTÉ hallgatói önkormányzatának a küldött gyűlése, hogy legyen A, hogyha azt az ELTÉ szabályzata, vagy a különböző közgazdasági szabályok nem engedik meg. Az elmúlt egy évben a munkám szempontjából talán azt nevezem egy fontos eredménynek, hogy gyakorlatilag napra pontosan meg tudjuk azt mondani, hogy jelen pillanatban mennyi pénzből gazdálkodik egy-egy részönkormányzat. Ezt az ELTÉ-nek a gazdasági szoftvere, az SAP kezelése miatt eddig csak ezt nagyon nehezen lehetett megtenni. Hogyha valaki az EHÖG alapszabályát elolvassa, ami röpke 400 oldal, akkor láthatja benne, hogy minden március első hétfőjén kell kiírni a különböző részönkormányzatokban a tisztújító küldőgyűlést, amire gyakorlatilag bárki leadhat pályázatot, akinek van ELTÉ-s jogviszonya. Úgyhogy gyakorlatilag ilyen egyszerű a módja, semmi más nem kell tenni.